Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Vágás Jaranka és Kovács András Gyémánt Zafír igő menedzserek nyilvános üzleti tájékoztatóján. A ma este arról fog szólni, hogy milyen különleges üzleti ajánlata, lehetősége van annak a cégnek, amivel mi már hosszú évek óta együtt működünk. Ketten fogjuk a ma estét tartani, és először Vásár Amália menedzser fog beszélni arról, hogy mit is nyújthat ez a lehetőség. Amár közgazdász tanár, és mindig is kereste a lehetőségeket, hogy változtasson az életét. Tanította és tudta azt nagyon régóta, hogy a network marketing, amit sokan úgy fogadnak el, hogy jaj, mi is lehet ez, ő viszont tudta, hogy a legjobb vállalkozási lehetőség. Sok próbálkozás után, amikor megtalálta a Forever-t, akkor azonnal tudta, hogy na ez az, amit keresett. Igazán hitelesen tudta tálalni ezt a lehetőséget a baráti és ismeretségi körében, ezáltal felépített egy nagy csapatot, és mai napig mindenkinek ott van a szívében, ahogy a Forever az övében, és azt gondolom, hogy ma az első részben úgy tudja megmutatni nektek ezt az ajánlatot, amilyenképpen kevesen tudják itt a Forever világában. Úgyhogy fogadjátok szeretettel Vásár Amália menedzsert. Köszönöm szépen, Magdi, a felvezetést. Én igazából neked köszönhetem azt, hogy az én nyitottságom rátalált egy olyan hölgynek a szívére, kedvességére, ami azt hiszem, hogy páratlan ebbe a világba. És az első dia ugye arról szól, hogy a Forever lehetővé teszi, hogy hétköznapi emberek nem hétköznapi dolgokat hozzanak létre és érjenek el. És az első kérdésem hozzád, hogy tedd fel magadnak, hogy reagálsz-e folyamatosan a dolgokra, vagy pedig alkotsz, mert hogy mi itt alkotásra hívunk téged, arra hívunk, hogy ne a napi, hétköznapi dolgokra minden nap azonnal reagálj, mert hogy a mai, mondhatnám, társadalom erre hív, hogy állandóan reagáljunk rá, én viszont arra hívlak téged, hogy alkossunk, és gondolkodjunk most együtt. Én nem tudom, hogy neked jó választás lesz ez, de nagyon fontos, hogy merre indítjuk el az életünket, és ma van az hátra lévő életed első napja, és ha most van előtted papír és toll, akkor írd le, ha nincs, akkor pedig jegyezd meg, hogy mi az a 3 dolog a felsorolásból, amit te választanál. Ha tudod, akkor sorszámozd be, hogy mi lenne az első, mi lenne a második, mi lenne a harmadik. Olvasd végig, amíg én itt beszélek. És én a Magdit megszólítanám, hogy Magdi, neked mi volt az a 3 dolog, ami elindított ebbe az üzletbe, és bent tartott ebbe az üzletbe? Hát nekem a legfontosabb dolog volt a gondoskodása a gyerekeim jövőjéről. Tehát ez volt az első számú, és természetesen a második volt az egészség megőrzése, mert hogy azon ritka fehér hollók közé tartoztunk, akik egészségesek voltunk, de azt tudtuk, hogy az egészségért, megőrzésért tenni kell. Tehát nekem ez volt a második, és a harmadik pedig az, hogy minél több időt tudjak tölteni a gyerekeimmel, aztán majd később, ami már megvalósult ugye az unokáimmal. Hát nekem ez a 3 volt a legfontosabb ebben. Köszönöm szépen. Nekem első helyen az egészség volt. Biztosan emlékszel rá, hogy egészen megrodjant testi, lelki, fizikai egészségben voltam, amikor mi találkoztunk, és éreztem, tudtam azt, hogy valahol ez lesz az út. Nekem a második a gondoskodás volt.
a szüleimről és a gyerekeimről való gondoskodás, és ezt a kettőt én összeraknám, mert hogy nekem nincsen testvérem, és 250 kilométerre laktak a szüleim, és annyira hálás vagyok, hogy választottam ezt az üzletet, és a Magdi kitartott mellettem, és így el tudtam méltó módon kísérni a szüleimet, és ott tudtam lenni az összes unokámnak a születésénél, és kísérni az ő változásukat, fejlődésüket. Na nézzük tovább. Ha te neked a három között volt az egészség, már pedig azt gondolom, hogy eddig, akitől megkérdeztem, mindenkinek benne volt az egészség, akkor tegyél fel magadnak egy pár kérdést. És mondanék én is a saját szempontomból egy párat. Az első, amit én feltettem magamnak, hogy kinek az érdeke az, hogy te egészséges legyél. És én amikor tanítottam, akkor is azt szoktam mondani, hogy ha beleállsz a tükörbe, és nem áll mögötted senki, akkor látod azt is, hogy ki az, aki felelős azért, hogy te ki vagy. Vállalni kell a saját egészségünkért is azt a felelősség részt, amelyik felelősség rész ránk tartozik. És igenis tudunk ezért tenni. Most olvastam, hogy 100 évvel ezelőtt a mai élelmiszerek 90%-a még nem is létezett, viszont a betegségek 90%-a sem. Igaz, hogy azóta az orvostudomány nagyot változott, de nézzünk magunk köré, hogy állunk ezzel a dologgal, és ugye felelősek vagyunk saját magunkért, felelősek vagyunk azokért, akik a környezetünkben vannak, a családunkért, de én azt gondolom, hogy felelősek vagyunk bizonyos mértékben azokért az emberekért is, vagy legalább az információ szintjéig, hogy átadjuk nekik azokat az információkat, amik nekünk segítettek abban, hogy azt a fajta egészséget megéljünk, amit mondjuk akár a WHO is megfogalmazott az egészségről. A WHO szerint az egészség az fizikai, lelki, mentális jólét. Kell, hogy egészséges legyen a testünk, kell, hogy egészséges legyen a szervezetünk, kell, hogy egészséges legyen a lelkünk, és kell ehhez megfelelő pénz, megfelelő háttér, olyan anyagi háttér, amiből tudjuk finanszírozni az egészségünk megőrzését, és ha kibillent az egészségünknek a helyreállítását is. És itt egy nagyon-nagyon fontos dolog van, hogy honnan gyűjtünk tényeket. Ma a világot elárasztja az információ, olyan információ dömping van, hogy ember legyen a talpán, aki ebbe el tud igazodni. Én nagyon-nagyon hálás vagyok azért, hogy a Forever olyan irányt mutat, a Magdinak most már talán 25 éve, nekem 22 éve, és Arankának meg még több, tehát hogyha összeadjuk, micsoda tudást halmoztunk föl, micsoda tapasztalatokat halmoztunk föl, ezt azt hiszem, hogy egy olyan hátteret tud adni, amire tudunk támaszkodni. Én itt feltennék neked egy olyan kérdést, hogy te melyik fán éreznéd magad biztonságban? Olyan fán, amelyiknek a gyökere mélyre nyúlik le, meg szerteágazó, és már jó régóta, évtizedek óta növekszik, átélte már a viharokat, vagy pedig olyan fára másznál föl szívesen, amit most ültettek el, ez a legújabb fa, most kezd majd kivirágozni, stb. Tudod, hogy mire gondolok, ugye? Én azt hiszem, hogy amelyik fának megvannak a gyökerei, arra a fára érdemes, vagy ahhoz a fához érdemes az életünknek, az egészségünknek a létráját hozzátámasztani. Hogy mi az a civilizációs betegség? Hát ez így jó kifejezés. Igazából én még
nem találtam olyan embert, aki ezt meg tudta volna mondani pontosan, de én azt gondolom, hogy a stressz, meg amiben most élünk, az igazából igen erősen hozzájárul ahhoz, hogy ezek a civilizációs betegségek kialakuljanak. És én hosszú távon kerestem megoldást az egészségünk minden részére. Ami rajtam múlik, az rajtam nem múlhat, szoktuk mondani, és vettük át valakitől, és én nagyon örülök neki, hogy ezt így minden nap magam előtt tudom tartani, hogy felelősek vagyunk a saját életünkért, felelősséggel tartozunk azért, hogy mit mondunk, mit teszünk, milyen mintát mutatunk a családtagjainknak, a gyerekeinknek, az unokáinknak, mi hogy étkezünk, hogy mozgunk, hogy gondolkozunk, hogy érzünk, hogyan tudunk, milyen mintát, milyen példát tudunk mutatni az embereknek, és tudjál róla, hogyha kilépsz az ajtón, vagy ha megjelensz a social médiába, akkor téged figyelnek. És én úgy gondolom, hogy mindenkinek kötelessége megosztani másokkal is a tudását, akármennyire arról szól ez az egész társadalmi rendszer, ha a felszínt nézzük, hogy egymástól elválasztani az embereket. Itt arról szól a történet, hogy fogjunk össze, és osszuk meg a tudásunkat, és az erősségeinkből építkezzünk. És ami nekem fontos, a küldetés. Tehát, hogy mi a te küldetésed, én azt nem tudom. Én azt tudom, hogy mi volt a Magdi küldetése, hogy mi a Magdi küldetése, hogy én ehhez tudok csatlakozni. Én azt tudom, hogy mi az én küldetésem, egy becsületes üzletet felépíteni, hogy legyen benne empátia, legyen benne együttérzés, legyen benne jókedv is, hogy tudjak hinni mindenben, minden részében annak az üzletnek, tudjak hinni az életem minden részében, hogy harmóniát tudjak a családom életébe teremteni, és mindig bennem volt a fejlődés iránti vágy, és én szerettem az eleganciát az életünkbe is, meg az üzletembe is. Ha ez neked fontos, akkor gyere velünk, tarts velünk, mert ez a bőség üzlete. Én azt szoktam mondani, hogy ez a bőség és az eleganciának az üzlete. Bőségesen van neked termékrendszer a kezedbe, hogyha csatlakozol hozzánk, és ezt a rendszert tudjuk neked odaadni, és ami nekem fontos volt, hogy minimális kezdő pénzzel, én nem nevezném tőkének, mert egy hagyományos üzlet beindításához legalább kell ma már egy 50-100 millió forint, hogy az első 5 évet meg tudja valaki finanszírozni, és ne kelljen elvenni a vállalkozásából. És képzeld el, hogy 160 országban tudsz nemzetközileg jelen lenni, úgyhogy nem kell minden országba ezt a kezdést kifizetned. Azt mondtam, hogy bőséges a termékpalettánk, és bőséges a jutalékrendszerünk, erről majd a Magdi fog beszélni, és az elismerések is bőségesek, és amit én ide alulra kiemelnék, a legkisebb erőfeszítéssel, a legkisebb stresszel, a lehető legnagyobb eredményt éred el, ez az elegancia üzlete számomra. És tudjál róla, hogy van más élet, mint amit most élsz, hogy van más lehetőség, és tudod, a 21. század valutája az a figyelem. Figyelni egymásra, és először figyelni önmagunkra, a testünk jelzéseire, a lelkünk jelzéseire, és tudjad, hogy a legjobb termékeket használjuk, a legjobb gondolkodásmódot tanuljuk itt meg, és a legjobb érzéseket kapjuk azoktól az emberektől, akikkel együtt működünk, akikkel együtt dolgozunk. Tudjunk figyelni a családunkra, tudunk figyelni másokra. És a jólétünket tudjuk adni.
És én most átadnám a szót Magdinak, egy idézettel adnám át a szót. Ha énekelnél, de a hangod nem bír szárnyalni, mindig jön valaki, akinek a hangja szabadabban szól, és veled énekel. És ekkor a te hangod is szárnyalni kezd. Ez a lelkek közötti kapcsolat titka. És nekem ezt adta a Magdi, aki ugyanúgy, ahogy én tanár volt valamikor, gyerekek százait tanította, most családok ezreinek az életébe hoz jólétet, hoz biztonságot, és azt a kedvességet, amit tőle én megtapasztaltam, és én nagyon hálás vagyok neked, hogy ismerhetlek. Átadom neked a szót, Maretics Magdi. Köszönöm szépen, Amár. Hát mi egy igazi, szoros szövetségben dolgozunk, mióta megismerkedtünk, és azt gondolom, ez a szövetség a további években is ugyanígy fog működni, hiszen mindketten ugyanolyan értékrenden érünk, és ugyanazt láttuk meg a Foreverben, ebben a cégben, amit az Amár fantasztikusan vezetett fel, hogy emberek milyen úton, módon döntenek, amikor megismerik ezt az ajánlatot, és miért mondják azt, hogy igen, szeretném, akarom, ki milyen vehemens ebben a témában. Én most szeretnék veletek megosztani egy pár gondolatot magáról a cégről, ami háttércégünk, ami megadja a stabilitást, a biztonságot, mert hogy vállalkozóként dolgozunk egy network marketing rendszerben. Viszont a háttércég az Aloe Vera Company, amelynek egy leányvállalata van Magyarországon, ugye ez a Forever Living Products Hungary, amelyben mi ugye üzleti partnerként dolgozunk. Ez a cég 46 éve, több mint 46 éve van már a piacon, egy családi vállalkozás, egy óriási világvállalkozás, amely én azt gondolom, hogy amikor mi megismertük az alapítót, Rexmont, és ma már ugye a fia vezeti ezt a céget, akkor éreztük azt, hogy a lehető legjobb kezekben van ez a vállalat. Több mint 160 országban megtalálható, ami talán nekem is, mint matematika-fizika szakos, de Amálnak igazán fontos volt, mint közgazdász, hogy itt egy kézben van minden. Magától a termékeknek, akár a növények előállításától, a termékek elkészítésétől, szállítmányozásáról, forgalmazásáról, gyakorlatilag mindent egy kézben tart ez a vállalat, ez egy nagyon-nagyon fontos tény. És egy egyedülálló csapatmarketingben tudunk együttműködni, és ugye Amál ezt már említette, hogy egy nagyon magas, lehet azt mondani, hogy a network marketing rendszerekben a legmagasabb jutalék kifizetési rendszert élvezhetünk. A termékek az egészség és a wellness iparágat fedik le, és én azt gondolom, hogy minden megtalálható, amire család életében szükség van ahhoz, hogy egészséges maradjon, egészséget megőrizzen, vagy esetleg visszaállítson, illetve a szépségében és a wellness termékekben is minden adott. És csak tényleg termékcsoportokat szeretnék megemlíteni, hiszen ezekről órákat lehetne mesélni. A legnagyobb százalékban a termékpalettán azok az aloe vera italok vannak, amelyeket én azt gondolom, hogy mindenkinek inni kellene, hiszen ezek egy úgynevezett tökéletes zöldséglevek, amelyben szinte a tiszta aloe vera található meg, és több mint 240 olyan hatóanyaggal, amire a szervezetünknek szüksége van. Tehát ha valaki egészséges életet szeretne élni, akkor minél több értékes hatóanyagot kell bevinni a szervezetébe. Na, ezek az aloe italok,
Aztán vannak olyan személyi higiéniás termékek, amelyek mindegyik aloe vera növény alapúak, és egyáltalán nem mindegy, hogy mit kenünk a bőrünkre, mit kenünk a hajunkra, ugyanis, nem tudom, tudjátok-e, a legtöbb méreganyagot a bőrünkön keresztül visszük be a szervezetünkbe, mert hogy minden felszívódik. Aztán van egy sport és testsúlykontroll program, vannak csodálatos bőrápolási készítmények, méhészeti termékek, és egy olyan széles étrend kiegészítő paletta, amelyben mindenki megtalálhatja azt a fantasztikus étrend kiegészítőt, amire az aloe vera ital mellett neki éppen szüksége van. És hát hogy is működik a mi vállalkozásunk? Hát, ha röviden mondanám, akkor annyit lehetne mondani, hogy használjuk a termékeket. Ugye kicsit bővebben, hogy használjuk a termékeket, és erről beszélünk. Általában, ha valami jó történik az ember életében, mi mindannyian olyanok vagyunk, hogy szívesen megosztjuk másokkal. Szívesen megosztunk minden jó információt, ami azt jelenti, hogy ha találunk egy jó fodrászt, akkor elmondjuk, hogy találtam egy jó fodrászt a barátainknak, vagy láttam egy jó filmet, olvastam egy jó könyvet, voltam egy jó étteremben, ezeket mind meg tudjuk osztani, de ezért igazából jutalékot nem kapunk. Na, a Forever termékeket, ha valaki beépíti az életébe, és elkezd róla beszélni, akkor egyrészt kedvezményben részesülhet, másrészt elindíthatja azt a vállalkozást, amit úgy nevezünk, hogy network marketing vállalkozás, egy ajánlási vállalkozási rendszer. Lehet az, hogy valaki, ha megismeri, mert ajánlottuk neki ezt a céget, ő azt mondja, hogy a rendszer úgy igazából nem, de kedvezményesen szeretne vásárolni, és akkor kaphat egy 5% kedvezményt azonnal, és vannak olyanok, akik, mint mi Amállal, azt mondtuk, hogy többet akarunk tudni, meg akarjuk változtatni az életünket, szeretnénk ebben a rendszerben dolgozni, egyre nagyobb és nagyobb százalékos kedvezményben részesülni, és ezt megmutatni másoknak. Lehet az, hogy valaki csak a konyhapénzt szeretné kiegészíteni, azt szeretné, hogy a termékekre ne a konyhapénzből kelljen elvenni, hanem plusz jövedelem legyen erre, de hálózatépítéssel és egy fantasztikus mentorprogram segítségével akár több 100 000 forintot, vagy akár millió forintot is lehet, több millió forintot is lehet keresni ezzel a rendszerrel. Ez a marketing rendszer egy olyan ösztönző rendszer, amely abban segít, hogy kiépítsed azt a fogyasztói kört, és azt az üzleti partneri kört, akikkel te erős szövetségben együtt tudsz működni, és a marketing terv lépcsőin lépésről lépésre tudsz haladni. Nagyon-nagyon fontos, hogy ebben a csapatmarketingben szövetségben erősödik a hálózat, ez azt jelenti, hogy te, ha a hálózatban gondolkozol, és abban, hogy az életedet szeretnéd megváltoztatni, akkor köss egy erős szövetséget a szponzoroddal, a mentoroddal, a felső vonaladdal, és a csapattársaiddal is, hiszen együtt lehet csak ezeket a lépcsőket bejárni, amit mutat ez a tábla. Ugye ez a mi marketing táblánk, amelyről én nem fogok sokat beszélni, hiszen ez is egy olyan tábla, amelynek minden egyes lépését külön-külön lehetne elemezni. Egy-két fontos dolgot szeretnék kiemelni. Lehet egyetlen egy terméket is vásárolni a cégen keresztül. Lehet az, hogy valaki egy minimális vásárlással kiválaszt mondjuk 4 terméket, amit a lapon is látható, és beregisztrál a céghez, azonnal kap egy 5% kedvezményt, és kap egy saját webshopot. Innentől online tudja intézni a vásárlásait. És úgy gondolja, hogy neki az 5% elegendő, akkor használja a kártyáját, amikor akarja. Nincs belépési díj, nincs éves tagság meghosszabbítási díj, nincs semmi kötelezettség. Egyetlen egy dolog van, 55 € a minimum vásárlási lehetőség. Ha valaki szeretne nagyobb kedvezményt, akkor vásárolhat 1-2 dobozt,
amely lehetőséget nyújt arra, hogy esetleg azonnal a doboz megvásárlásával 30% kedvezményhez juthat valaki, és innentől van arra lehetősége, hogy egy kártyához juttassa az ismerőseit, és ezáltal pénzt tud keresni. És minél több embert hozzájuthat valaki egy kártyához, minél több olyan ember talál a baráti körébe, aki azt mondja, hogy megfogom a kezed, és dolgozzunk együtt ebben a rendszerben, mert én is szeretnék egy jobb életet magamnak, annál gyorsabban tud haladni ezeken a lépcsőkön, és akár tud 35, 38, 43, 48% elérni. Ugye ez az úgynevezett menedzseri szint, amely az első olyan szint, amelyen azt gondolom egy teljesen európai jövedelmet tud biztosítani mindenki számára. És az, hogy ezt hogy kell elérni, azt gondolom, hogyha valaki a webinár végén azt mondja, hogy igen, ezt szeretném, akkor ezt mindenképp a szponzorával vagy a meghívójával beszélje meg. És természetesen vannak még olyan extra juttatások, olyan ösztönző programok, például volt idén már ez a Yes You Can program, amely segíti a haladásunkat. Itt fixen adott, hogy milyen tevékenységet kell elvégezni, mennyi munkát kell beletenni, milyen eredmény az, amivel ezt az ösztönző programot lehet teljesíteni. A jutalom viszont fantasztikus, van a csapatunkban is, és van a Foreverben is többen, akik megcsinálták. Itt a csapatban Barna Krisztina menedzser utazik hamarosan Cannesba, és a cég vendégül fogja látni egy 3 napos fantasztikus utazáson. Aztán a menedzseri szint után van egy Eagle menedzseri szint, amely szintén egy egyéves kihívásnak az eredményeként lehet elérni, egy luxus utazásban részesíti őket is a cég. Aztán van egy elnöki bónusz, chairman's bónusz, úgynevezett 13. havi extra jövedelem. És hát van egy Global Rally utazás, amelyen mentorunk és fantasztikus segítőnk Vágási Aranka és Kovács András szerintem 20 akárhány éve folyamatosan ennek a Global Rally luxus utazásnak a résztvevői, hiszen belefektettek egy komoly munkát, és ezáltal egy óriási csapatnak a csodálatos vezetői, és mi is élvezhetjük az ő segítségüket, és a mai alkalommal is az ő webinárját hallgathatjátok. Megtaláltad-e számodra azt a fontos 3-at, amiről mi már beszéltünk Amállal? Ha megtaláltad, és úgy gondolod, hogy szeretnél változtatni a mostani helyzeteden, akkor a kérdés az, hogy mi lenne, ha csatlakoznál a csapatunkhoz? Mi lenne, ha te is élveznéd Vágási Aranka és Kovács András mentorálását? Mi lenne, ha választanál erről a listáról, és kitűznéd azt, hogy na ezeket szeretném megváltoztatni az életemet, és azáltal, ha idejössz a csapatunkba, együtt jobbá tudjuk tenni a világot, hiszen mit adunk az emberek kezébe, hogy meg tudják az egészségüket őrizni, vagy vissza tudják szerezni, és tudnak maguknak egy anyagi biztonságot megteremteni. Ha valakinek az életében van egészség és anyagi biztonság, azt gondolom, akkor már egy jólét élete van. Na, ezt tudjuk mi tenni, és minél több ember ebben részesül, annál jobbá válik a világ. És hát mi vár rád? Vár rád egy olyan rugalmas, moduláris képzés, egy céges és csapatképzés, amellyel meg tudod tanulni ezt a szakmát egy online üzletépítési rendszeren keresztül, hiszen ez egy szakma, amit meg kell tanulni, de azt garantálni tudjuk, hogy egy támogató, inspiráló vezetői csapat fog téged segíteni ezen az úton, és természetesen egyéni mentorálásban lesz részed a szponzorod, a mentorod által, és passzív, jogdíj típusú jövedelmet tudsz magadnak megteremteni. És természetesen, mivel annyi új dolgot fogsz megtanulni, annyi sok minden
információt fogsz kapni, annyi sok tanításon veszel majd részt, amely magával hozza azt, hogy egy fantasztikus személyiségváltozáson mész keresztül. És készül arra, hogy időt és energiát kell befektetned, mert anélkül nem tudsz felépíteni egy vállalkozást. De a jó hír az, hogy ezt elkezdheted a mostani munkád mellett. Nem kell felmondanod, hogy csak ezt a hálózatot építsed, hanem beépíted az életedbe, meg tudod keresni azt az időt, ahol el tudod indítani ezt a vállalkozást. És hát tanulni fogsz, majd tanítani fogsz, és fejlődni. És minél dinamikusabban indítod, annál gyorsabban haladsz ezen az úton. És hát változni fogsz. De van egy nagyon jó hírem, azt, hogy a múltad nem befolyásolja a jövődet, hiszen mindegy, hogy most mit csinálsz, nem számít az, hogy mit dolgozol, mit végeztél, milyen tanulmányokat, mert hogy ez egy teljesen új dolog, amit ugyanúgy kezdesz, mint mi kezdtük, lehet azt mondani, hogy nulláról, hiszen ez egy teljesen más típusú vállalkozás, mint amiben mindannyian dolgoztunk a hagyományos életben. És hát a Forever lehetővé teszi azt, hogy hétköznapi emberek rendkívüli dolgokat érjenek el. Ez a szlogen, azt gondolom, kell, hogy bevésődjön a szívedbe, mert hogy ezt nyújtja a Forever. És hát mi a következő lépés? Vedd föl a kapcsolatot azzal, aki meghívott, csatlakozz a csapatunkhoz minél előbb, válaszd ki és rendeld meg az első termékeidet, mert ha van jó tapasztalatod, akkor ezt tovább tudod adni. Gyere el a következő rendezvényünkre, nézd meg azt, hogy kik vagyunk, és miként dolgozunk együtt, legyél fenn ezeken a Zoom-os webinárokon, hiszen itt tudsz majd tanulni, legyél fenn a céges Zoom webinárokon, látogass el a Ne Felejts utcai raktárba, mert hogy ott is van termék és üzleti előadás is, és hát kezdjél el együtt dolgozni a szponzoroddal, és kezdjél el velünk a csapatban együtt dolgozni, hiszen ezzel a lehetőséggel meg tudod változtatni az életedet. Vár egy vezetői csapat, Vágási Aranka és Kovács András vezetésével. Örülünk, ha itt leszel, minden támogatást meg fogsz kapni Arankától is, és a csapattól is, és kívánjuk azt, hogy minél előbb találkozzunk veled, mert hogy az életed egy fordulóponthoz érkezett, azáltal, hogy megismerted ezt a lehetőséget. És egy olyan mondattal szeretném ezt bezárni, ami azt gondolom, hogy ez tudja a Forever. Amikor a képességek összeadódnak, az eredmények megsokszorozódnak, hiszen mindannyian mások vagyunk, mindannyian másban vagyunk jók, összeadjuk mindazt, és ez ad lehetőséget arra, abban a szoros szövetségben, amiben együtt dolgozunk, hogy mindannyian sikereket és eredményeket érjünk el, és megváltoztassuk a Foreverrel az életünket. Én kívánok mindenkinek, aki még nem él ezzel a lehetőséggel, gondolkodjon el, tiszta szívvel tudjuk ajánlani, hogy ez az a lehetőség, amellyel az életedet meg tudod változtatni. Köszönöm szépen a figyelmet, további szép estét kívánok mindenkinek!